99.2 Vörösmarty Rádió. A város hangja. Sok szeretettel köszöntöm a Vörösmarty Rádió hallgatóit, én Szabó Petra vagyok. A népi mesterségeket bemutató sorozatunk következő vendége szintén a Fehérvári Kézművesek Egyesületének tagja. Itt van velem a stúdióban Tóth Albrecht Anikó textilműves. Szervusz, köszöntelek. Én is köszöntöm a hallgatókat. Nos, hát beszéljünk arról, hogy mi minden mesterség az, aminek a tudását birtoklod. Hát ezt elég régről kell kezdenem, mert gyakorlatilag gyerekkorom óta kézműveskedek, mert olyan családban nőttem fel, ahol az anyukám és mind a két nagymamám is kézműveskedett, tehát már gyerekkoromban magamba szívtam ezt a gyönyört, és ők mindegyik textiles volt, az egyik vart, a másik hímzett, a harmadik pedig nagyanyám nagyon szépen horgolt. Tehát én már gyerekkorom óta csináltam ezeket a dolgokat, és akkor óvónő lettem hivatásom szerint, és egy olyan óvodában dolgoztam 40 évig, ahol a hagyományőrzést űztük, mondhatni így, és rengeteg technikával megismerkedtünk, és megtanítottuk a gyerekeket. Tehát mi mindig előrébb jártunk, mint a trend. Volt olyan technika, amiért én elmentem Bécsbe az alapanyagokért, mert nálunk nem lehetett még kapni. Wow. Úgyhogy a szalvéta technika, amit ki kellett próbálnom, nem a szívügyem, de akkor az érdekes volt, és mire itt hozzánk bekerült igazából a technika, én már meg is untam, meg továbbadtam. A lényeg az, hogy kerültem a textilhez igazából, mivel hogy sok technikát kipróbáltam. Mikor otthon voltam a gyerekeimmel, a kisebbekkel, akik már 32 évesek, akkor ment egy sorozat, egy amerikai sorozat, a telepesek az 1800-as évek végén, ahogy letelepedtek Amerikába, és abban rengeteg patchwork takaró volt. Aha. És szoktam nézni, és így lefényképeztem a szememmel, és azt megvartam. Ma már nem mernék nekiállni. Miért? Mert nagyon nagy munka, de akkor megcsináltam, és rengeteg örömet szerzett, meg közben elkezdtem keresztszemes hímzést készíteni. És akkor utána ezt a kettőt ötvöztem a párnákba, beleraktam a keresztszemes hímzést, utána körbe patchworköztem, akkor gyerektakarókat is így, hogy patchwork és keresztszemes hímzés, és akkor utána a patchwork után jött az, hogy elkezdtem textiljátékokat varni. És az óvodából dolgoztam, mindig a mintadarabot bevittem a gyerekeknek, megmutattam, hogy milyen meg hogy, és amit a gyerekek mondtak, hogy ez az, akkor az volt, mert a gyerekeknek nagyon jó látásuk van, tehát ők mindent még tiszták, vele látják a dolgokat, és na szóval ezzel folytattam, és annyira megkedveltem, hogy most már szinte csak azt varrok. Szerencsére szeretik a munkáimat az emberek, tehát sok munkám van, és én nagyon minőségi anyagokból dolgozom, tehát nem olyanokból, amit itt nálunk lehet kapni, hanem Amerikából, Németországból, Hollandiából hozom meg, Olaszországból az anyagokat, amivel dolgozom, és 100% pamutok, gyönyörű színvilágba, és még a filc, amivel szeretek dolgozni, a gyapjú filc, és évente egyszer vagy kétszer Vicenzában van kézműves vásár, ahova szerencsére ki tudok jutni, és onnan hozok olyan filceket, amit nálunk nem lehet kapni. Wow. Mert én azt vallom, hogy megvarni például egy textiljátékot, meg lehet tanulni egyenesen és ívbe varni, meg eltisztázni, de a terméket azt az anyag adja el. Tehát 90%-ban az anyag és a színvilág, meg a minőség az, ami számít, és azért én mindent megadok azért, hogy tényleg szép anyagokból dolgozzak. Úgyhogy így jutottam el, aztán amit most csinálok a textiljátékokig. Hát meg ugye a stílus, az arról is ejtsünk szót, hogy láttam én már a munkáidat, egyébként tényleg gyönyörűek azok a babák, állatok, textiljátékok, és hát én azt gondolom, hogy neked azért már sikerült kialakítani a saját stílusodat. Ez mennyi idő volt, ez hogyan jött létre? Hát végül is most már az Egyesületben is 18 éve vagyok benn, de ugye fokozatosan, ahogy én fejlődtem,
egyre jobban fejlődött a rajztudásom is, tehát ez gyakorlás kérdése. Én nem voltam jó rajzoló sose, de minél több játékot meg babát készítettem, elkezdtem ugye rajzolgatni, tervezgetni, mert először másoknak a szabás mintája alapján vartam, de aztán úgy gondoltam, hogy egyrészt kell egy saját stílus, másrészt meg nem illik másnak a munkáját egy az egybe lekoppintani, és akkor így alakult ki, hogy saját tervezésű figuráim vannak. Mi jellemzi a te stílusodat? Hát én nagyon szeretem a visszafogott színeket, inkább az anyagról beszélnék. Én úgy szoktam mondani, hogy mosott színek. Az erőteljes színeket azt nem szerettem. Tehát annyira. Inkább ez a pasztelles vonal, igaz? Igen, van. Halvány kék, kéknek egyéb árnyalata, rózsaszín, tehát ilyen halvány színeket, és szerencsémre 15 éve készítek figurákat Tihanyba a legszebb boltoknak, akinek egy a tulajdonosa, és ugye nekik egyáltalán nem mindegy, hogy milyen anyagból készülnek. Ők levendulásboltok, de ők ezt a ronda levendula lilát, tehát oda nem használunk ilyet. Csak a mosott színeket, ahogy mondtam, meg Szentendrén van egy kapcsolatom, oda meg 13 éve varrok, és együtt szoktuk kiválogatni az anyagokat is a tulajokkal, úgyhogy szinte csak olyanok vannak, amit ők elfogadnak, tehát csak olyanból varrok. Aztán nagyon szerettem az amerikai countryt, amihez most már nagyon nehéz hozzájutni, de azért nekem még vannak kapcsolataim, meg még régről anyagaim, mert amikor kezdtem, körülbelül 20 évvel ezelőtt ezekkel úgy foglalkozni igazából, akkor volt egy kolléganőm, akinek a lánya kint élt Amerikában, és mikor kiment hozzá a kolléganőm, akkor mindig hozott anyagokat nekem. És még abból is vannak, de én rájöttem, 20 évvel ezelőtt 5000 forintos párna, az nagyon drága volt. Igen. És én azokból az amerikai anyagokból én azt megvartam, és vartam 600 forintos anyagból is, amiből még most is van párna, de a drága 5000 forintos minőségi anyagokat mindet el tudtam adni. És én nagyon szerettem azt, hogy szeretik az emberek a munkáimat, akik ismernek, visszajárnak vásárlók, barátok, és mindig mondják, hogy ott van ám ez meg az a lakásba, itt meg ott, és olyan jó érzés az, hogy szeretettel beszélnek a dolgaimról. És akkor, mikor jön a karácsonyi vásár, és az Egyesület a Püspöki udvarba árul, azért oda én szoktam ilyen countrys dolgokat készíteni. Most már egyébként nekiálltam a karácsonyi angyaloknak, mert most egy kicsit olyan lazább időszak van, de szeptembertől aztán nekiállok teljesen a karácsonyra, és akkor nincs megállás. Úgy gondoltam, most előre dolgozom, hogy ne szakadjak bele. És nagyon aranyos kis angyalok készültek, a 2 hete fejeztem be. Tehát oda azért vegyesebb színeket is használok, de mondom, nem ezeket az egyszerű magyar, amit itt lehet kapni Magyarországon, illetve már azt mondom, hogy ezek nem magyar textilek, mert a magyar textilipart megszüntették, minden textilgyár bezárt, hanem spanyol, meg lengyel, meg szlovák anyagok jönnek be, és azért jó, néha ki lehet fogni, de ott azért elég nehéz választani anyagot. Úgyhogy maradtam inkább a nyugati anyagoknál. Miben másabb? Egyrészt az, hogy megbízható a minősége, tehát ha azt kimosod 30 fokba, az nem fog összemenni egy centit se. A szlovák, a lengyel, spanyol anyagok azok összemennek. Tehát van, amelyik még 10 centist is, én meg azt nem engedhetem meg magamnak, persze, hogy utána visszahozzák, hogy figyelj, így néz ki. Meg hát a színvilág. És 100% a nyugati anyagok, azok 100% pamut anyagok. Egyébként még japán, azt elfelejtettem mondani, mert japán anyagaim is vannak, na ők aztán maximálisan, tehát ott gyönyörű anyagok vannak. De hát ez úgy kezdődik, hogy 4000 forintnál kezdődik azok a legolcsóbb anyagok nálunk. Lehet kapni időnként, de aztán a csillagoség, de mondom én, ha valamit kitalálok... Ez négyzetméterre, vagy ez hogyan árulják? Méterre. Ha én valamit kitalálok, és meglátom hozzá az anyagot, akkor nekem azt meg kell venni, teljesen mindegy, hogy 4000 vagy 6000 forint. Meg úgy is szoktam, hogyha járok ilyen patchwork találkozókra, néha el szoktam menni, ott vannak anyagosok, akik a
az említett országokból hozzák, mármint a nyugati országokból az anyagot, hogy meglátok egy anyagot, meg kell vennem, nem tudom, hogy mit fogok belőle készíteni, lehet, hogy ott áll hónapokig, és egyszer éjjel 2-kor beugrik, hogy abból az anyagból ezt kell csinálnom. Nekem az éjjel 2 az nagyon jó ilyen szempontból, amikor fölébredek és gondolkodom, és hogy ezt szeretném csinálni, és hoppá, megvan az az anyag, amit ezelőtt annól vettem. Tehát ez így működik. Nálad mi az alkotás folyamata? Mert hogy én ezt úgy vettem észre, hogy mindenkinek más az aktív időszaka is, mindenkinek más, hogy jönnek az inspirációk. Nálad ez hogyan működik? Hogyan jön létre a kész termék? Hát mondom, hogyha különleges dolgot akarok csinálni, meg jár az agyam valamin az éjszaka, amikor felébredek, beugrik, de egyébként, mivel ennek a 2 boltnak dolgozom intenzíven, ők azért megmondják, hogy a régi dolgokból mit szeretnének rendelni, és akkor én, hogyha kitalálok valami újat, akkor megmutatom nekik, megbeszéljük, hogy milyen anyagból hogyan, ha kell, akkor varrok nekik, de mindig próbálok újat készíteni, mert azért azt észrevettem, hogy sokan lemásolták volna az dolgaimat, tehát hasonlót, mert ugyanazt nem tudja senki megcsinálni, amit egy kézműves a saját kezével, de mindig meg kell újulni. És főleg nagyon szeretik ugye ezekben a levendulás dolgokban egyrészt a gyerekeknek a textiljátékokat, másrészt pedig az angyalok a 10 centistől az 50 centisig, tehát mindenféle formában, úgyhogy mindig újítok, variálok, másak a szárnyak, másak az arcok, az alakok, de azért a saját stílusom meghagyom. Mit ad neked a varrás? Nagyon sokat. Én azt mondom mindenkinek, most már 10 éve nyugdíjas vagyok, de én tudatosan készültem a nyugdíjra is, tehát én még az aktív időszakomban is rengeteget vartam, hogy én tudtam azt, hogyha egyszer befejeződik a munkám, akkor kell valamit csinálnom ahhoz, hogy kielégítsen az életem, mert nem lehet leállni. És mondom, tudatosan készültem én erre, már akkor benn voltam az egyesületbe is, a Kézműves Egyesületbe, és hát nagyon sok mindent csináltunk, meg csinálunk a mai napig is, úgyhogy nekem az egész életem végül is erről szól, mert ha nem főzök reggel, én korán szeretek főzni, már fölrakom az ételt, van, úgyhogy ha nem frissen sütett csinálok, 8 órára kész az ebéd, beindítom a mosógépet, és utána alkotok. Nyugalom van, most már 2 vagyunk a férjemmel otthon, nyugalom van, béke van, tudom csinálni. Úgyhogy aztán pihenek, ebédeltetek, pihenek, azt megint csinálom, úgyhogy sokat foglalkozom ezzel. Hány órát körülbelül egy nap? Hát, hogyha intenzív időszak van, akkor szerintem 8-10 órát naponta. Wow. És akkor van most már 24 éve van vidéken egy házunk, egy régi ilyen kúriaszerű épület, amit úgy rendeztem be, ahogy én szerettem volna, mert másik mániám a régiségek. Tehát teljesen autentikus az egész ház, és akkor, amikor oda lemegyünk, én oda is viszem a dolgaimat, meg ott is van 2 varrógépem, hogyha rám jön az iklet, akkor nekem azonnal meg kell csinálnom, és ott nyugalom, ott is nyugalom van, béke van, szeretek ott is kézműveskedni. Most a horgolás lett a kedvencem, beiratkoztam az egyik kolléganőmhöz, horgoló tanfolyam van most az Egyesületbe, született a családban, rokonoknál, a sógoroméknál kisunoka áprilisban, és mondom, mire megyünk, megtanulok horgolni, és horgolok egy takarót, és horgoltam neki 2 nap alatt egy takarót. Wow, az is meló. Fú, de most tényleg úgy voltam, mint a Tom Hanks, mikor elkezdett futni, és nem tudta abba hagyni. Aha. Én horgoltam, annyira ki volt már a kezem, a jobb kezem, a horgolástól mondom, egy egész nap és egy délután megcsináltam, de gyönyörű lett. Az a lényeg. Úgyhogy remélem, hogy ők is örülnek neki, mert végülis ez az első ilyen munkám. Úgyhogy én is tanulok még mindig. Hál' Istennek az Egyesületben van rá lehetőség, hogy többféle technikát ki lehet próbálni és tanulni, mert ha jól tudom, 14 szakkörünk van, de rengeteg értékes ember van közöttünk, aki többféle technikát tud, és átadja a tudását. Tehát mi is járunk egymás szakköreire, és tanulunk.
Szerinted ez miért fontos, hogy így ez a tudás, ez megmaradjon, fent maradjon? Hát nekünk hitvallásunk is az Egyesületben, hogy átadjuk a következő nemzedéknek a tudásunkat, és egy kicsit nehéz a fiatalokat bevonni, de a gyerekkorosztályban sikerünk van, tehát ott mindig jó, intenzív kézműves napokat tudunk tartani, nyáron gyerektáboraink vannak, aztán a kamaszkor meg a fiatal, tehát a 20 éveseknél ott nehezebb a dolog, de úgy vettük észre, hogy a 40 éves korosztálytól felfelé már sok érdeklődőnk van, és próbálunk olyan technikákat is visszahozni, ami már régen elfelejtett, most meg megint divat, például makramézni. Sokan kérték, és beindítottunk egy makramé tanfolyamot is, meg a horgolás is régen nem volt divat, de most megint divat, és ugye egy kicsit modernizáltuk, illetve hát az oktatók, és így sikere van, úgyhogy mindenhol vannak bőven tanulók. Aztán persze az idősebb korosztály tehát a mi korosztályunk a 60-asok, 70-esek, a legtöbben vagyunk, akik főleg elmentek már nyugdíjba, és valamit szeretnének csinálni. Én mindig azt szoktam mondani, hogy inkább ide jöjjenek hozzánk a kézműves házba, mint pszichológushoz kell járni. De tényleg nagyon jó csapat. Meg hát ezek szerint idegsimító is. Hát ez biztos, és a tapasztalatom az, hogy nagyon sok volt pedagógus, meg jelenlegi pedagógus jár hozzánk, meg ilyen könyvelők, közgazdászok, jogászok, akik a papírokkal dolgoznak, és ott nincs kreatív munka, ott számok vannak, meg egyebek, és ez egy plusz dolog, hogy így ki tudják magukat teljesíteni a kézművességbe. Mindenkinek csak ajánlani tudom. És például én rengeteg, amit még köszönhetek a kézművességnek, hogy nagyon sok emberrel megismerkedtem a kézművesség kapcsán, nagyon sok helyen voltam, mert ugye azért Magyarországon van sok kézműves egyesület, akikkel mi tartjuk a kapcsolatot, járunk hozzájuk, jönnek hozzánk, kirándulásokat szervezünk, úgyhogy én ezért is hálás vagyok annak, hogy a kézművességbe így beleálltam, mert például külföldre is sok helyre eljutottam ennek kapcsán, meg itt Magyarországon is. És most egy kis szünetre megyünk, de hamarosan innen folytatjuk. Első kézből élőben Fehérvárról. Vörös Marti Rádió. És már itt is vagyunk, vendégem Tóth Albrecht Anikó textilműves. Beszéltünk már a kezdetekről, az alapanyagok fontosságáról, a saját stílus kialakításáról. Picit mesélj még magadról, kérlek, én nagyon kíváncsi lennék arra például, hogy nálad otthon hogyan néz ki a műhely. Van-e ilyen kifejezetten műhelyed? Hát kifejezetten műhelyem nincs, hanem az hálószoba egyik sarka lett megcsinálva, meg van egy raktárom kint, ahol a férjem irodája van, mert nem tudtuk úgy kialakítani a lakást, hogy külön műhelyem legyen, de jó ez így, mert így mindig rendet csinálok. Aha. Azt utána nem találok mondjuk semmit, az más kérdés, de azon kívül, hogy van egy asztalon, ami rajta varrógép, minden rendben van, tehát tavaly raktuk rendbe a szobánkat, és minden dobozba, rendszerezve, azóta nehezen találok egy-két dolgot, de majd belejövök, tehát így vannak a dolgaim elrendezve. Úgyhogy nekem muszáj, hogy a konyha meg a fürdőszoba közelébe legyek, mert közben én a háztartást is ugye vezetem. Fölmehetnék a manzsátba, de onnan nem lehet lejönni, mikor kifut a leves, meg ilyenek, tehát én ezt szeretem. Valamikor a konyhaasztalon dolgoztam, de aztán mikor elkerültek a gyerekek föl a padlástérbe, akkor ez egy ilyen nagyobb szobánk nekünk, a hálószoba, és akkor az egyik sarkát berendeztem annak. De nekem ez így teljesen megfelel. És akkor egy asztal, egy varrógép, azzal tudod csinálni ezt a sok csodát? Igen, és nekem elmondanám, hogy van 5 vagy 6 varrógépem, de mindegyik ilyen 40-50 éves Neyman asztali varrógép. Aha. Mert amit nekem varrógépre van szükségem, az, hogy egyenesen meg cikcakba varjak, én ezt nagyon jól meg tudom ezzel valósítani. És nekem azt mondta a varrógépszerelő, mikor el szoktam hívni, karba tartani a gépeimet, hogy figyelj, de amíg te ezekkel tudsz hozzá alkatrészt szerezni, lenne cseréld műanyagra, mert ugye a mostani gépek műanyagok.
letörik róla, nem lehet alkatrészt szerezni. Azt mondta, hogy addig, amíg ezt meg tudod csináltatni, te ne vegyél másikat. Úgyhogy én meg is tartottam. Bent a kézműves házba vettünk újfajta varrógépeket, több is van, sok pénzért, de én például ott azzal varrok, de nem szeretem, tehát jobban szeretem az enyémet. Még olyan kérdésem lenne, hogy ha valaki szeretne belevágni, valakinek megtetszik a varrás, el tudja sajátítani ezeket a technikákat, vagy kell hozzá egy affinitás? Hát egyrészt affinitás az kell hozzá, mert sokan jönnek, hogy hú, ők még a tűbe se tudnak befűzni, meg egyebek, de mi azt szoktuk mondani, mert van nekünk varró szakkörünk is, és meg akiket ugye beszélgettünk, csábítunk oda, hát ő nem tud varni. Mi se úgy születtünk, akik csináljuk ezt a varrást, hogy tudtunk varni. Egyszerűen az ember ráérzett, szerette volna csinálni, és a gyakorlat hozta meg az eredményeket, meg a sikert is. Úgyhogy mi azt szoktuk mondani, mikor van asszonyműhely szakkörünk 1 hónapban egyszer, és újak jönnek, a barátnőm viszi most már a szakkört, valamikor én csináltam, de már átadtam neki, mert nagyon szépen dolgozik, tehát ő csinálja most, hogy mindig hoz olyan dolgot, amit kézzel lehet varni. Hogy először kézzel tanuljanak meg, mert egyrészt nincs mindenkinek varrógépe. Másrészt azért a varrógépen megtanulni, gyakorolni az egy kis idő, tehát az pár hónap biztos kell ahhoz, hogy te azt ívbe tudd irányítani az anyagot, stb. De a kézi munkával is, tehát egy textil annál értékesebb, minél több kézzel dolog van rajta. Tehát ezt így mondják a patchworkösök is, meg a hímzősök, tehát annak van igazából értelme, vagy nagyobb értéke a kézzel var dolgoknak, és akkor mindig viszünk ilyet is a szakkörbe, és akkor ott rákapnak arra, tudod, hogy látják, hogy a haladók már, akik több éve oda járnak varrógépen, mit tudnak, és megszeretik. Én mindig július első hetében van gyerektábor, amit én vezetek a kézműves házba, és 9 éves kortól 16 éves korig hirdetjük mindig a tábort. És én látom már évek óta, akik oda járnak hozzám, lányok, hogy mennyit fejlődtek. Először tényleg még azt se tudták, hogy a tű hogy működik. Aha. És évről évre mindig, hogyha tudom, hogy jönnek vissza, akkor mindig olyan dolgokat adunk nekik, ami egy kicsit fejlesztőbb, hogy mennyire ügyesek tudnak lenni a gyerekek, meg nem csak ügyesek, hanem kreatívak. Én annyira szeretem ezt az egyhetes tábort, mert én is tanulok a gyerekektől. Tehát azért bennünk felnőttekben már van egy ilyen megszokott dolog, hogy rendezed el például a filcen a köröket, vagy hogy hímzed ki a táskának az elejét, hogy jól mutasson, és a gyerekek meg a saját gondolkodásuk alapján egy új stílust alakítanak ki. Nem is másolják egymást, mindenki azt szoktam mondani, hogy amit kitalálsz, azt próbáld meg lerajzolni papíron, és akkor majd átvisszük, mert én minden évben valamilyen táskaszerűséget csinálok a gyerekekkel, ilyen kis ridikül-szerűt, mert amiben ugye hétfőn kezdünk, pénteken mennek haza, és körülbelül 25-30 dolgot biztos, hogy csinálnak a héten, és abba szoktam nekik belerakni, hogy abba vigyék haza, tehát a táskának péntekre el kell készülni. És akkor hol filccel applikáljuk, hol rátéttel, hol hímzéssel, tehát többféle technikát megmutatunk nekik, és annyira ügyesek a gyerekek, én olyan boldog vagyok mindig, mire pénteken fényképezhetek, hogy mit készítettek el. Úgyhogy szeretem, ha jönnek a gyerekek hozzánk. Még nekik szabadabb a gondolkodásuk, mint a felnőtteknek. És hát ezek szerint akkor textilből bármit meg lehet alkotni, amit az ember elképzel. Tehát ruhától kezdve használati tárgyakon keresztül. Mi nagyon sok ilyen konyhai dolgot csinálunk az asszonyműhelyben, meg dekorációt, meg használati tárgyat is, amit a konyha meg az étkezők körül lehet használni. Úgyhogy meg persze dekorációt is, mikor éppen mire van igény, mert aztán jönnek, akik már régóta oda járnak, jönnek, hogy fú, ezt láttam itt ebbe az újságban, meg itt ugye van ez az oldal, a Pinterest,
arról lenézik, de hát azért ott is hagy némi kívánnivalót, amiket ott néha lehet látni. Na kérdezted, hogy meg lehet-e tanulni. A varrást meg lehet tanulni, de azt viszont, hogy mi mellé teszel, milyen szint, formát, egyebet, annak belülről kell jönni. Én annyira sajnálom azt, mikor nekiállnak a tanulóink is, hogy ő varr egy takarot, jó, rendben van, négyzetekből, meg mit tudom én, tényleg azt is meg lehet könnyen tanulni, hogyha van rendes szabászati vágóeszközöd, meg lap, amin vágsz, de hogy milyen anyagot mi mellé teszel, az nagyon fontos, mert a rengeteg munkát az nagyon el tudja rontani, hogyha nem összeillő dolgokat raknak az emberek mellé. Tehát kiállításokon is látom, és fáj a szívem, mert tudom, hogy hetekig dolgozott rajta, és nem olyan az a munka, ami ennek lenni kell. És van olyan tanítványunk, aki évek óta jár hozzánk, a Zsuzsához, meg hozzám, és még mindig nem tudja azt a színvilágot hozni, ami elvárható lenne, és sajnáljuk, mert nem lehet megtanítani. Ha nem érzi belülről, akkor tehát ez az esztétikum. Úgyhogy ezen kívül mi kell még ahhoz, hogy valaki tökéletesen tudjon, jól tudjon varni? Milyen eszközök kellenek? Hogyha ezt a varrást, patchworköt nézzük, először is egy nagyon jó olló kell, és arra nem szabad sajnálni a pénzt. Akkor van a patchworkben ilyen, hogy vágó lap, amin ilyen vágókéssel, olyan, mint a pizzavágó, meg vonalzó mellett kell vágni. Tehát ez a 4 dolog, ami elkerülhetetlen, mert a patchworkben, meg ezekben a technikákban, a varrásos technikákban nagyon fontos az, hogy pontosan szabjunk, mert ott 1 milliméter eltérés is már olyan elcsúszást okoz, hogy nem tudod összerakni a dolgokat, egy fali képet, vagy egy kötényt, vagy egy takarót, vagy bármit. Tehát ezekre az eszközökre szükség van, meg hát ilyen, hogy jó gombostű, jó csipesz, akkor olyan rajzolótól, ami hőre eltűnik, mert ugye van úgy, hogy mi színre varrunk, tehát az anyagnak a színére varrunk, és elő kell rajzolni. És hogy ne maradjon ott a golyóstolnak a nyoma, van ilyen toll, amit hogyha utána átmegyünk vasalóval, rajta eltűnik a ilyen. De egyébként megmondom, egy varrógép nekem 40 éves, de kinek mi. Meg hát akkor ezek szerint az affinitás és az esztétikum. Hát az fontos, meg igen. Én például nagyon érdekes, mert én teljesen magamtól tanultam meg varni. Annak idején, mikor elkezdtem a patchwork-kel foglalkozni, elmentem egy patchwork szakkörre. Sose felejtem el, de hát ez már 25 éve volt. És ott az oktató megmondta, hogy milyen anyagot mi mellé tegyek. És nekem az nem tetszett. És egyszerűen a kreativitásomat abba a pillanatban lenyomta. Soha többet nem mentem oda. Mert tudtam azt, hogy tehát így nem tudom magam megmutatni, meg tehát és így alakítottam végül is a saját stílusomat is. Úgyhogy én vigyázok is, mikor a szakkört tartjuk, meg a Zsuzsa is úgy van vele, hogy nagyon-nagyon óvatosan mondjuk a kolléganőknek, hogy ezt azért ne. Tehát nem akarunk senkit megsérteni, de mert én emlékszem arra, hogy nekem milyen rossz volt az, amikor engem irányítani akartak, és egy borzasztó ronda textilt akartak, hogy azt rakjam bele a technikába. Úgyhogy hát ilyen. Mit ajánlanál azoknak, akik most vágnának bele ebbe Az, hogy fel a fejjel és csinálják. És nagyon sok örömet. Lehet, hogy az első nem lesz meg, még a második se lesz olyan, de a harmadik, negyedikben már meg fogja találni, és ez örömet okoz az embernek. Tehát először is a lényeg a kézművességnek az, hogy te magad kiteljesedj benne, és neked örömet szerezzen. A következő lépés az, és jó dolog, amikor már másnak is tudsz, a családodnak, a barátaidnak ajándékban, mert a legszebb ajándékok azok, amik kézzel készültek, és te készíted, és úgy adod oda a barátodnak, vagy a rokonodnak. Úgyhogy merjenek belevágni,
Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és mindezt elmondtad nekünk. Én is köszönöm a lehetőséget. Az elmúlt percekben Tóth Albrecht Anikó textilművessel beszélgettem, én Szabó Petra voltam, önöknek köszönöm a figyelmet. Munkában, Útközben az autóban. de otthon főzés közben is tőlünk érkeznek a legfontosabb tudnivalók. Ez a Vörösmarty Rádió.